Jó vagytok? Aha. Mert ezek itt a családjaim, ezek itt a kutyánk, ezek itt az anyáim, ezek itt a testvéreim, vagy hogy van? No, hogy van? Majd elmondom majd. De a videóban hogy hallják. Majd elmondom. Babi, Ha meg lesz, ha 100 000 like meg lesz, akkor elmondom. Nem, ha meg lesz az 1000 like. Még csak 70 like. Meg egy gólod. Melyik videón? Hát összesen a 15 videóban. Van nem. Jó, meg lesz összesen a 100 like, elmondom. Jó, oké. Bazd meg, vakartam a hátamat. Ez nem ér. Ezek meg a segíted, az a body szeréma. Body check. Te fingottál? Nem, ezek végigvettek, ez a body. Ja, csak kinyitották a szájukat. Gyere, Geppi! Ne beszélj csúnyán, megbeszéltük ebben, most sem fogunk. Az előzőt azt majd küld már át nekem. Jó. Figyelj, azt én TikTokra fel tudom rakni. Oké. De hogyha... No, mit szólsz, hogyha rengeteg like lesz rajta a videódon, amit tudok. Hát, nem tudom. De szerinted az jó lett? Aha. Főleg, hogy egyfőre bombáztak. Mi? Az előzőt megnyertük. Hát de az nem volt felvéve. Nem, hazudsz! Csak a vége volt. Basszol meg. Én is indítsuk videót. Elindítottam! Hello! Hello! Orbán Viktor! Ne, ilyen politikaikat ne beszéljünk ki, normálisan. Ne politizáljunk meg semmi, jó? Aki nem Orbán Viktorra szavazott, az meleg. Jó, szóval ne politizáljunk, bazd meg, tudod, érted? Ne politizáljunk, az. Ja. Ezek minket gatyába tesznek. Ha még nem látod, 3-2 neki. Várjál, rakják ki YouTube-ra posztot, hogy Rocket League-ezünk és még egy gyerek jöhet. Mekkora gólt lőttem! Vajon Máté, most lövöldözzünk öngólokat és a végén bekeményítünk, jó? Vagy most keményítsünk? Most keményíthetünk, gyere! Hogy kell posztot csinálni? Tudok segíteni. Rak ki, még egy ember jöhet. De csak PSS. Még egy ember jöhet Rocket League, de csak PSS. Bárd mekkora gól! Rocket League. Olyan gólokat bombáztam, Úgyhogy kerülne a Rocket League-et. Hát mindjárt kilépek, azt megnézem. Le a Bue. Amúgy itt van Rocket. Itt van a
falon, bazd meg. Aki nem PS-es, az nem jöhet. Az, ha bemegy, ezek melegek. Csak PS-es. PS4 vagy PS5. Az mindegy. Bazd meg, Máté. Téged Ki lett ő? Engem nem, mert dobott volna ki. Mert téged kidobott? Azt mondja, you were kicked for being idle. Akkor valamit hackeltél, vagy valami. De csak a lobbyba dobott ki? Jaj, azért, mert off-koltál. És ilyenkor vagy 5 perc, aki kikkel. Én is kilépek akkor. Mert oda mész, hogy play, ott a legelsőre. Vagy el tudom indítani? El tudtam indítani, nem vagy kikikkelve. Gyere! Máté még ugye bent vagy a lobbimba. Aha. Jó. Most ugye elindult a meccs. Meg kiraktad a posztot. Aha. De hogy vagy fent, mondd már el. Matek a B-en. Mateka. Mateka. BN. Egybe, ugye? Igen. Sortot már raktál fel? Aha, rengeteget. Engem kidobott. Mert apkoltam. De átküldöm felőlük, átküldöm. Küld már át Messengeren. Oké, átvan. Szabika jöjjön ráket végezni. Aha. Biztos? Nem is ezenek... Azt kellett volna mondani, hogy Mateo. Mateo B-en. Nem Mateo BN, simán Mateo. Jó! Lőttem egy gólt! Ez jó. Nem gólt. Igen. Ja, de gól végül is nem. Mik ezek a fasz sortok? Azt mondtad, hogy a 100 like-ot sem eres. Elmondod a egyemen, hogy a moszkiti családaim, ez itt a... Aha. Na már csak 10-szer.
Itt vagy. Mik ezek a szarsortok? I heard if you use this audio, Luke Ball will comment on your video. Én nem hiszem, hogy még létezik gravitáció, csak fel kell menned a ballon, és tudsz járkálni még nagy visszajelzés a fonom mászkán. Én nem hiszem, hogy még létezik gravitáció, csak fel kell menned a ballon, és tudsz járkálni még Sziasztok, családok! Én vagyok Dorka. Kérlek, segítsetek, hogy a gazdám megszeretni az 50 feliratkozót. Honlapon most 50 feliratkozónál Facebookon szól ki ennek. Segítsetek, hogy meglegyen az. Én a multi nevem Mateka Nagy Ember és 7 darab hatos. Én a multi nevem Mateka Nagy Ember. Hello! Sziasztok! Itt Mateo van, aki éppen lerendezi a boltoknak a becsapásait. Mai nap voltunk az időben, vettünk egy görög dinnyét. Maga görög dinnyét. És azt mondanám, hogy darabjára van írva 799 forint. Megvettük. És, mint kiderült, nem darabjára mérik, hanem kilóra. Szóval nyilván nem 799 forintot fizettünk. Itt van dinnye, mindig. 1846 forint. No, én megnézem, hogy kiraktad. Még egy ember jöhet Rocket League, de csak PS vagy 4 vagy 5. Van 3 like hiányzik, hogy meg legyen a 100. Odaírtam neked kommentbe videó alá, hogy vagy de izé alá, érszal. Valaki belájkolta a posztodat. Tudom. Odaírtam, jaj, de csak PSS 4 vagy 5. Nem, 3-an lájkolták a bejegyzést. Mert én is lájkoltam. Ezt a szart leállítom. Visszahallgatom.